Renato. Renato, hogyha egy nyári csillagfényes estén kimész a dombra, neked mit jelentenek ezek a csillagok, amiket látsz? De az szép, szerintem. Az, amit a csillagok nekem jelentenek, annak semmi köze ahhoz, amiről ez a film szól szerintem. Hát az szép. Nekem gyerek volt egyébként. Gyerekkort, ilyen csillagesztáborokat, azt hiszem. Hát tulajdonképpen ez a film akkor nem szép, ha jól értem. Látod, a nézőkre mindenki hogy fel van dobva, nem? Szerintem mindenkinek szívesebben most újra megnézni. Nem. De szerintem nagyon szép egyébként. Szép, de nem úgy szép, mint ahogy a csillagok szépek. A csillagok azok úgy szépek is vannak, és kész. Ez a film meg szerintem azért kemény, meg hason is üt talán, azt hiszem. De szerintem kellemesen vagy szépen üt hason. Közben nyugodtan már, hogyha valakinek érlelődött a gondolat, de nem, akkor menjünk tovább. Ugye 30-as, 40-es korosztályt láttunk egy szilveszteri éjszaka, karácsonyi éjszaka, igen. Mennyire ilyen magyar valóság, ez a, vagy mennyire nem magyar, illetve tényleg annyira szerinted is kilátástalan már a 30-as, 40-es korosztálynak is ez a mai magyar lét? Hát én szerintem vidéken azért ettől sokkal a helyzet nem jobb, mint ami itt ábrázolva van. Nyilván ez egy film, itt minden sűrített. Nyilván ez a fekete-fehér se segít sokat azon, hogy szépnek lássuk az életet. De szerintem igen, ilyen kilátástalan Magyarországon a vidéken a helyzet. Ezt azt mondom, hogy mindenhol nyilván, hogyha valaki tanult, vagy nem tudom én, van valami célja, akkor persze azt meg tudja találni, de egyszerűen én azt tapasztaltam, ahonnan élök, hogy ott lehetőségek nem nagyon vannak. Most én egzisztenciális lehetőségre gondolok, hogy ha nem tudom én, nincs diplomád, és mondjuk konkrétan Pontiszavasáriba élsz, ahol ez a film forgott, és mondjuk adott esetben nincsen szakmunkás vizsgálat, vagy ilyesmit sem, akkor el tudsz menni vagy a Lego gyárba, vagy egy másik gyárba, Nyíregyháza mellé dolgozni, és így ennyi, amit itt csinálni tudsz. Tessék közben, hogyha... Nem. Ugye fekete-fehér a film. Ezt ugye nagyjából már el is mondtad, hogy miért az a szürkesség, az a kilátástalanság. Mégis, hogyha nem tudom, jól figyelték a filmet, biztosan egyetlen egy alkalommal van, amikor nem fekete-fehér a vásznon látott esemény. Ki emlékszik arra, hogy mi volt az? Nyugodtan mondja. A szívecske az üzenetem. Milyennek az üzenetelnek a szívecskének? Szerintem ez nagyon király. Ez ilyen pofátlan, nem tudom, hogy fekete-fehér. Most fura lenne, mert mindig például, hogyha ugye benne van egy ilyen színlap, vagy bárhol mindig megkérdezik, hogy egy filmnek mi a hossza, mi a műfaja, és hogy színes vagy fekete-fehér, és azt is be lehet x-elni, hogy színes és fekete-fehér. És én szintén elgondolkodtam, hogy beerülöm mind a kettőt. Nem tudom, ez szerint csak tetszett valahogy a központi téma azért mégiscsak a szerelem, vagy tehát ezek a gyerekkori szerelmek, barátságok, most az lehet szeretet is. És valahogy az itt szerintem tök jó, hogy valahogy ez a szív egy picit úgy kiemelődik ebben. Ezt annyira szerettük egyébként Jucival a vágóval, hogy ezt a kis piros szívecske emojit az előzetesbe is beleraktuk. Valahogy olyan szép. Olyan hülyeség, nem tudom. Ugye nem a helyi, lokális kommunikáció része, hanem valakivel, ugye van a szerelmi világban az a főhősünk. Tehát a nagyvilág felé talán a színesebb a Tiszavasvári mindennapok mellett azért is lett az egy színesebb világ. Hát a ló kinek tetszett? Igen. Mármint ugye a Stáblistán 2 van, igen. Azért van 2, mert az
először csak arra akartunk lovat, hogy álljon bent a kocsmába, de utána eszünkbe jutott ez a szekeres dolog, és az a ló az nem húzhat szekeret, mert az a ló arra való, hogy a gyerekek azon tanulnak meg lovagolni. Szóval kellett egy lódublőr. Igen, erre a kopasz srác az egyik közönség találkozó, szörnyű humorra van egyébként, biztos észrevettétek. Hogy ő azt tudtam mondani, hogy ezért van benne ez a ló, mert ez egy low-budget film. Szörnyű poén, tudom. De, hogy igen. Én a Fekete-Fehérre akartam egyet mondani, ez egy nagyon kedves történet. Voltam Debrecenben közönségtalálkozón, Debrecenben jártam gimnáziumba, és a gimnáziumi történelem tanárnőm oda jött a beszélgetés után hozzám. És mondta, hogy Renátó, én hajdunánási vagyok. Nálás egyébként Kiszavasvártól, ahol ez forgott, az 10 kilométerre van. Szóval mondja nekem, hogy én hajdunánási vagyok, és képzeld el, hogy én nem vettem észre, hogy ez a film fekete-fehér, mert állás tényleg ilyen romba szűr. Fekete-fehér. Realista dráma. Tulajdonképpen. Bátran, nyugodtan. A low budget azt jelenti, hogy támogatást azt nem nagyon... Nem, ez teljesen, sőt ez már tulajdonképpen low budget. Ez a film, ez 4 millió forintból készült. Csak így összehasonlításképpen a Petőfi film az 6 milliárdból készült. Tehát, hogy egy ilyen reggeli kávé a Rákóczi Filmnek az 4 millió forint, amiben ez a film ez elkészült. De ez így jó, ez így magányul hangzik, de na, itt azért arról van szó, hogy mindenki ingyen dolgozott. De Magyarországon ez most már az elmúlt 20 évben ilyen sajnos szokássá vált, hogy vannak azok a filmek, amikre van állami támogatás, most már egyre kevesebb. Egyébként a Vajna halála óta meg szinte egy lehetetlen támogatást kapnak, azok tényleg csak propagandafilmek készülnek, és ami meg így készül, azt már ilyen szívességfilmnek hívják, vagy jobb hiány ilyen gerilla filmnek, vagy no budget filmnek, vagy szerelemprojektnek, vagy ilyesminek. És erre a Hajdú Szabolcs azt mondta, hogy ő utálja ezt a kifejezést például ezekre a típusú filmekre, hogy független filmek, mert hogy szerinte már ilyen nincs. Tehát, hogy van vagy a propagandafilm van, vagy pedig a magyar film van. Szóval ezért is egy ilyen fura ez a szituáció, hogy igen, nagyon kevés pénzből készül, de ez valójában nem ennyiből készül, csak nincsenek kifizetve benne az emberek, vagy nincsen kifizetve, nem volt kifizetve a vágó stúdió, vagy nem volt kifizetve a hangkeverő stúdió, stb. Stb. És ugye az neked az első nagy játékfilmet. Miért gondoltad, hogy első egy ilyen szép, de kevésbé vicces dolgot szalazol? Az volt a célom, hogy valami őszintét csináljak. És tudtam, hogy valahogy a vidék az nagyon foglalkoztat engem. Vidéki vagyok, egy picit nyilván ezért is sokszor felidegesített, ahogy a vidéki embereket ábrázolják. És egyszerűen szerettem, de a filmnek nem volt forgatókönyve egyébként. Ezt egy improvizációkon keresztül csináltuk, és valahogy ez is nagyon érdekelt. Ezekkel az emberekkel szerettem volna dolgozni, akik itt szerepelnek benne, megtaláltuk ezt a kocsmát, ahol tényleg én is sokat töltöttem gyerekkoromban, anyám meg apám, bár nem így szerettek egymásba, de hogy ők is nagyon sokat voltak itt annak idején, és ez a hely tényleg azóta ugyanúgy néz ki. Tehát valahogy úgy ez megtetszett nekem, hogy egy ilyen generációkon átívelően ugyanúgy kinéző, soha nem változó hely a filmnek a helyszíne. És hiszen szerettem volna valami olyat csinálni, mert van azért humor. Szerintem ebben van humor. Meg van benne költőiség, meg szerintem van ebben a filmben költőiség. Ez valahogy így ezeknek az apróságoknak az összessége volt így a gyúanyag az elején, hogy akkor valahogy így ez az, amit így, vagy amiről, vagy ahogyan szeretnénk filmet csinálni. És a lóról még mesélni? Hát, hogy jött és mi? Az úgy jött, hogy anya felhívott, hogy a Lucaiknek van egy lova, és nem szeretnék a filmben egy lovat. Alapvetően így jött. Ez azért szeretem ezt a történetet egyébként, mert arról szól egy picit nekem így visszanézve, hogy valahogy így dolgoztunk, hogy abból főztünk, ami van. Ez igaz például erre a lóra is, de ha megkérdeznéd, hogy miért van ennyi üres utca ebbe a filmbe, akkor arra is ugyanez lenne a válasz, hogy ez így néz ki ez a város.
Tehát én voltam ott lent helyszínt keresni Tiszavasváriba egy másik filmhez, és csináltunk egy ilyen snittet így az utcán, csak így tesztből, még egy pár évvel ezelőtt, és teljesen üres volt este. Egy ilyen random szerda este. És aztán, amikor évekkel később visszamentem, addigra ezek a kocsmák is bezártak. Tehát erre mondom, hogy abból főztünk, ami van. Tehát, hogy egy üres város az, ami van, ami adott, amit, hogyha egy díszlet lenne, akkor adottak ezek a színészek, akkor adott valahogy ez a vidék, és akkor minden más, ami még így jön ezzel együtt. Például ez a ló, de például a Robinak a karaktere, aki a kocsma tulaj, tehát az is egy ilyen, inspirálódtunk ott egy ilyen helyi arcból, akit egyébként így vagy én kedvelek, vagy akivel még ott találkoztunk. Tehát sok mindent így beépítettünk. Szerintem ez egy ilyen izgalma ennek a típusú alkotási folyamatnak, hogy nem az van, hogy egy forgató vagy egy üres papír felett mi megírunk, meg kitalálunk valamit, hanem pont máshonnan indítunk. Tehát igen, ezeknek az embereknek a személyiségéből nagyon sokat beszélgettünk ezekkel a színészekkel, ezek a karakterek, vagy ezek a helyzetek, ezek belőlük is születtek. Szerintem azért is ennyire jók ők. Szerintem nagyon jól játszanak a színészek benne, és biztos, hogy azért is, mert nagyon belőlük is inspirálódott ez az egész. Szóval ez a válaszom így jó hosszan alóra. De szándékosan kerülöm a konkrét választ, hogy mit jelent a volt. Ez nem, de jó, köszönöm. Hogy nem kell ez ennyi ember előtt ilyen kellemetlen. Ha már ugye, tessék. Hogy említetted, hogy a költőiség és a humor, ugye az így tényleg megjelent a filmben, de az összhatás azért az mégis inkább picit ilyen depresszívebb volt, és hogy ez az arány, hogy ezt gondolom ebben volt egy tudatosság, hogy ezt így állítottátok be, hogy nyomokban tartalmazta, de az egésznek az íve azon inkább, hát nekem volt benne egy szomorúság, tehát hogy így ilyen megdöbbentő látni, hogy valószínűleg ez a magyar vidéki valóság, és hogy ez ennyire intenzíven, sűrítetten jelenik meg. Hogy ez az arányt, ezt hogy állítottátok be, mennyi volt a tudatosság, vagy Hát a végső arány az teljesen nyilvánvalóan a vágóasztalon kristályosodott ki. Voltak olyan, valahogy nem is inkább azt mondanám, hogy humor volt a cél, ami legyen benne minden jelenetben, hanem az, hogy az élet, vagy az életnek az ilyen kiszámíthatatlan zsizsgése viszont legyen benne az összes jelenetben. Ez egy cél volt például. Ennek a végén azt akartuk, hogy ez az összes jelenetet így szője át, legyen valahogy, legyen egy olyan érzésed nézőként, hogy egy kicsit nem tudod, hogy mi fog következni, egy kicsit valahogy úgy kiszámíthatatlan az egész, a kamera mozgása, hogy a színészek hogy merre mennek, hogy mit fognak mondani, tehát valahogy nézed, és nem tudsz egy fejedben nézőként egy logikát felépíteni azzal kapcsolatban, hogy mi fog jönni, vagy olyan, mintha valami nagyon ismeretlen, de mégis valami nagyon ismerősen nézni, ez cél volt. Hogy valahogy, mint ahogy működik az embernek így a tudata, vagy az emlékei, vagy nem tudom én, ahogy akár egy ilyen estére visszaemlékszik, hogy van ez is, van az is, van humor is, van szomorúság is, van gyávaság is, meg van egy csomó minden úgy együtt, és akkor ezeknek valahogy az aránya, a lüktetése, meg a sodrása, az majd csak később kristályosodott ki, de hogy konkrétan válaszoljak erre a szomorúságra, meg erre a depresszióra, ez lehet, hogy akkor meg belőlem jön inkább, de az elején is, tehát azt már a legelején tudtuk, hogy itt szeretnénk, hogy legyen egyfajta stilizáltság ebbe a filmbe. Tehát, hogy mit tudom én, volt olyan szabályunk az improvizáció közben, hogy nem lehetett ezeket az improvizációkat mondjuk túlmozogni. Tehát ezzel látszik, hogy nagyon keveset mozognak az emberek, tehát kicsit stilizált ez, néha azért a helyzetek inkább képszerűek, vagy ezt, hogy mondjam, ilyen egyszerűen megfogalmazva, tehát hogy legyen az egésznek egy ilyen belső hangulata, azt hiszem. És ez a hangulat, ilyen nagy a végeredményében, bármennyire élveztük a forgatást, meg rengeteget nevettünk, meg nem tudom én micsoda, valahogy mégiscsak inkább negatív lett, vagy depresszív lett, mint pozitív. Ezzel egyet kell értsek.
Arról szeretnék kérdezni, hogy így rendezőként és szereplőként milyen volt jelen lenni, tehát hogy tudtál rendezőként jelen lenni, vagy improvizációk voltak, azt említetted, hogy volt esetleg ismétlés, ugye ott a csajok, amikor a WC-n vannak, ez a hányós, pisilős rész, ott látszik, hogy ott több felvételt használtatok, de a másiknál ez hogy alakult? Volt olyan, amikor azt mondtad, hogy ez így megvan és menjünk tovább? Igen, volt. Például, amikor nekem az egyik kedvenc szövegem, én nem tudom, hogy ember hogy tud ilyet kitalálni, amikor az öcséke szerelmet vall a fiamnak. Hát én tényleg sokszor láttam ezt a filmet, de ott mindig elképedek, hogy egy ember agya hogy tud így működni. Azt egyszer vettük fel például. Egyszer felvettük az ő irányát, egyszer meg az Andrei irányát. Abból nem volt például ismétlés. De mondjuk, volt például az a jelenet, ami nekem egy másik, talán kedvenc jelenetem, amikor a Robi nevű karakter a film, aztán aki majd összeesik az úton, ő így ordibál, meg ugrál, meg mit tudom én. Azt a jelenetet vettük fel a legtöbbször. Tehát ott egyszerűen az volt, hogy 4-5-ször nekifutottunk, és egyik rosszabb volt, mint a másik. Tehát valahogy nagyon nem akart összeakadni, tehát azon nagyon sokat kellett dolgozzunk, hogy az így működjön. És akkor utána meg egyébként több jelenetekből van összerakva, csak úgy vannak összecsalva, hogy ne vedd észre. Az volt a technikánk, hogy minden jelenetet tulajdonképpen, vagy majdnem minden jelenetet, a jeleneteknek 70%-át egy snittekből vettük fel. És volt olyan verziója a filmnek, ami ettől sokkal hosszabb, sokkal lassabb volt még. De aztán elkezdtük használni ezt a technikát, ezt a jump cut technikát, hogy egy snitten belül egy bizonyos részt így szedünk belőle, és ettől van egy olyan érzésed, mintha ugrana az idő benne egy picit. Ettől van egy ilyen fura vagány hangulata is az egésznek. Tehát elkezdtük azt is utána használni, és ez már utána lehetőséget adott arra, hogy több felvételből dolgozzunk. De egyébként pedig ilyen 4-5-ször vettünk fel valamit, tehát valójában meg nem sokszor. És egyébként ezek a felvételek, bármennyire volt improvizáció, azért eléggé hasonlítottak egymásra. Nem úgy kell elképzelni az improvizációt, hogy na most akkor menjünk oda és csináljunk valamit, hanem ezen az előbb említett beszélgetéseken nagyon tehát kialakultak azok a helyzetötletek, amiket mi szerettünk volna. És azért minden jelenetben azt, hogy honnan, hova és min keresztül jutunk el, azokat mindig lefixáltuk. Tehát inkább azért az volt, hogy körülbelül minden ugyanolyan volt az összes felvételben egyébként. Említsük meg 2 nevet a stábból. Az egyikük ugye azért fontos, mert Szentendrének, hiszen Szentendrén él, Pélmez Szlávik Juli, aki a jelmezeket biztosította, illetve a másik Tar Béla. Mit jelent neked Tar Béla? Ha már így egy lapon említjük a Juli és a Béla nevét, a Bélától kaptam egyszer egy kabátot, egy bőrkabátot, amin a híres fotóján van, amikor így cigizik, hogy mindenhova így ki van rakva, az van a Rómeón, az a kabát. Ebbe a Juli is belement, hogy lehet az a kabát. Hát a Béla, én ismertem őt, volt szerencsém ismerni 6 éven keresztül, ő volt a mentorom, meg mesterem. Nagyon sokat tanultam tőle, és emellett pedig barátok is voltunk. Ezt a filmet ő egyébként nagyon szerette, vagy nagyon büszke volt rá, vagy hogy mondjam ezt. Mit mondjak róla? Kérdezzetek nyugodtan. Ő mennyire vett részt az alkotásban? Vagy csak inspirált, vagy hogy volt ez? Hát azt mondtam, hogy azért régóta ismerem, tehát nagyon sokat tanultam tőle. Volt vele workshop, más projektjeimet, amiből aztán nyilván pénz miatt nem lehetett semmi, azokat együtt fejlesztettük közösen, tehát nagyon sokat tanultam tőle. Szerintem a legnagyobb, ami rám a legnagyobb hatással volt, az az, hogy tényleg egy ilyen, hát a szabályokat nem nagyon tisztelő ember volt, de ezt a szónak a legjobb értelmébe, tehát hogy ő azt képviselte, hogy nincsenek szabályok. Sem úgy a filmben, az alkotásban, meg úgy egyáltalán. És hogy nem kell senkinek megfelelni.
Tehát csak azért, mert mit tudom én, egy pályáztatási rendszer azt várja el tőled, hogy ilyet meg olyat csináljál, attól neked nem kell olyat csináljál. Ez egy ilyen nagyon nagy hatással volt rám, és mindig, amikor írtam valamit, valahogy mindig mondta, vagy megerősítette bennem azt, hogy nem a történettől lesz valami hiteles, hanem attól, hogy megtalálsz egy olyan arcot, aki számodra fontos, vagy megtalálsz egy olyan helyszínt, aminek saját története van, és megmutatod az embereket, hogy hogyan élnek, úgy őszintén, meg nyersen. Nem pedig a történet az, ami fontos. Tehát ez biztos, hogy nagyon hatott rám, de szerintem azért hatott rám ennyire, mert az én alkatom ehhez állt igazából közelebb, mindig is. Viszont valahogy ez úgy bennem az évek alatt, amíg ilyen filmrendezést tanultam, egy kicsit azért ez így elnyomódott, vagy kellett nekem tanulni sokat forgatókönyvfejlesztés, stb. És aztán találkoztam a Bélával, és ő meg felszabadította bennem azt, hogy ezeket egyszerűen el kell felejteni, amit az ember tanult, vagy amilyen akart lenni, vagy mit tudom én, hanem legyen az ember őszinte. Tehát ez a hatás szerintem nagyon benne van ebben a filmben, és konkrétan ennél pedig a vágásnál, vagy 4-5-6 ilyen verzióját a filmnek így közösen nála. Tehát mentem, és végignéztük, végig kommentelt általában nagyon sokat, mindenről elmondta a véleményét. Az, ami a vágóval, a Egyucival nagyon sokat dolgoztunk, akkor mentem utána újra, tehát hogy valahogy a filmnek utána megtalálni a ritmusát, meg megtalálni az értelmét, abba sokat segített. Mennyire volt tervszerű a feszültség az otthon maradottak és akik elmentek között? Hogy ezt miért akartad bemutatni? Ezt már többen kérdezték, ezt is, és nem tudtam rá válaszolni. Egyszerűen mindenkinek megvolt ez a története. Valahogy az egyik színész azt mondta, hogy mikor hazamegyek vidékre, akkor már azoknak, akik ott maradtak, már az se vagyok, aki voltam, meg az se, aki lettem. És hogy ez benne is egy erős feszültség, de ez amiatt is van, mert aki megmaradt, az már egyszerűen valami fajta ilyen, szintén egy nagyon fura feszültséggel áll felé. Nyilván szerintem most itt ki van hangosítva, meg így, tehát egy ilyen potméterre fel van most csavarva azért ennek az értéke, de szerintem ez egy jelenség, ami van, legalábbis én ezt tapasztaltam. És akkor van ennek egy máza, meg egy ilyen kedvessége a felszínen, de egy pont után, itt most nálunk ez a pont az egyre több alkohol, akkor azért olyan dolgok jönnek ki, amik meg így ilyen, olyan, mint egy ilyen családba, ahol úgy forrik a feszkó karácsonykor, és egy ponton, mikor már mindenki eleget ívott, akkor mindenki elkezd a másikkal kurvanyázni, meg mindenki elmondja a kis szaros sérelmeit a másiknak, mintha egyébként az a másikat érdekelné. De senkit nem érdekel, de azért az ember csak elmondja, valahogy így működünk, és valahogy ez nekem nagyon tetszett. És ebből valójában azt akartuk mi megfogni, hogy ne legyen, hogy mondjam ezt tehát, hogy mi alkotóként ne álljunk egyik oldalra se. Tehát ez volt a cél, hogy maradjunk ilyen távolságtartóan megmutatni kívülről, hogy neki is lehet igaza, egyébként neki is lehet igaza. Mi nem törünk válcát senkinek a feje fölött, de hogy azt viszont felmutatjuk, hogy ez a feszültsége szerintünk, vagy szerintem azért eléggé van. Hány napig forgattatok? Egyszer volt 10 nap januárban, és aztán volt még 6 nap júniusban. 16. Esetleg valami kérdés vagy gondolat? Gondolod, hogy van valamiféle értékkülönbség a tudom, valamiféle vidéki élet, vagy meg mondjuk itt az agglomeráció Budapest közötti perspektívákról, lehetőségekről mondtál, de mint hogyha ezek a pesti karakterek, például a dániai, valami nagyon hasonló ürességet hozna magával, tehát mintha mégse lenne. Igen, valahogy ez volt a cél, ezt megmutatni. Mert szándékosan nem akartuk azt, hogy na hazajön akkor mit tudom én, a szupersztár Dániából, és akkor
és akkor ott megnézzük valami, hanem azért egy két ilyen mosószar nyomorult alak jön haza az életbe a városba. Hát, meg kicsit szerintem nem a vidék a kérdés, nem az, tehát valahogy, hogy ez a film szerintem inkább valami olyasmit is pedzeget, hogy te 15 évesen, mielőtt így nekiindulsz az életednek, vagy 16 évesen, akkor tele vagy tervekkel, és nagyon tudod, hogy te mit akarsz, elmész, eltelik még 15 év, semmit nem kaptál meg abból, amit terveztél, tök más lett minden szétzuhant, összeesett, hazamész, valahogy megpróbálod újra megtalálni azt, hogy valahogy arra vagyok kíváncsi, amikor még tudtam meg, amikor még valahogy olyan tiszta volt minden, és már valahogy az sincs ott. És akkor viszont úgy mi van. És ilyen értelemre tök mindegy szerintem, hogy Dánia, vagy Budapest, vagy vidék, vagy hogy micsoda. Tehát engem inkább ez a része érdekelt, mint ez az ilyen elmenni vagy maradni kérdés. Hogy lesz-e folytatása a filmnek? Egyszerűen Erről úgy kívánja. volt egy olyan, hogy kb. Egy-két hónapja bementem az Átriumba, az Átrium kávézóba, és ott volt 8 vagy 9 ilyen idős néni. És annyira érdekelt, hogy mit csinálnak ott. De szerintem tényleg ilyen 70-80-asok lehettek, és így nevetgéltek, meg így pesgőztek, meg mit tudom én. És oda mentem megkérdezni tőlük, hogy mit csinálnak, és mondták, hogy ők osztálytalálkozón vannak. És ott bekattant, hogy fú, az csodálatos lenne ezeket az embereket 80 évesen megnézni. Ennyire előtt nem volt ősike, aki így tényleg egy ilyen tolószékkel, de hogy ugyanez a cél, hogy megbasszott. De ugyanúgy nyilván nem sikerült. Valahogy szóval azt képzelem, hogy ha minden csillag 2, akkor ez a idősebbek. Halálcsillag. Ja, igen. Halálcsillag. Ez alapján akkor igazából ez az egész koncepció, ez a mi magyarságunkról szól. Tehát nem a vidék-város ellentét, vagy vidék-Dánia. Pont mondom a barátnőmnek, hogy például Még egy kört mindenkinek Dán film egy nagyon más oldalról mutat be egy félig meddig hasonló jelenséget, de itt, amit akkor megfogtál, az a mi ilyen nemzeti szomorúságunk, vagy kilátástalanságunk, ami most itt van. Igen. És mindegy, hogy valaki Tiszavasváron vagy Pesten van. Engem őszintén, igen, szörnyen idegesített, azt már egy kicsit emlegettem, hogy amikor így készülnek ilyen magyar filmek, akkor én nem érzem bennük, hogy ez mitől lenne magyar, tehát ez lehetne bárhol a világon. Én ezeket őszintén annyira nem szeretem, vagy amikor magyar vidéki film van, akkor a Balkant letolódik a gatyája, és rászagad a budi, és akkor nem tudom, tehát így néznek el vidéki emberek, ez engem idegesít. Tehát, hogy ahogy vidéki emberek ábrázolva voltak, ott mindig úgy éreztem, mint egy ilyen benégyűs show, vagy én nem tudom micsoda. Közben van benne szépség, meg van benne egy csomó csúnyaság, meg fájdalom, meg nem tudom én még. Tehát biztos, hogy volt egy ilyen szándék, egy erős szándék bennünk, hogy arról beszéljünk, hogy mit jelent magyarnak lenni, meg Magyarországon milyen élni, meg hogy vagyunk mi egymással. És szerintem az, hogy vagyunk mi egymással, arról elég sokat elmond az, hogy ebben a társaságban senki nem kérdezi meg egyik a másikat, hogy te hogy vagy, te hogy érzed magad. Tehát nem az van, hogy haver, te miért mentél el Dániába, és ott neked milyen, hanem azért, mert te elmentél, egy büdös gyökér vagy, de meg azért, mert itt maradtál egy idióta fasz vagy, akinek, és ez egyszerűen nem igaz. Tehát ez jobban kell az, ami a másiké, meg az, hogy inkább, tudom én, inkább leköpjük a másikat, mint felemelnénk, azért ez így szerintem nagyon bennünk van. Én nekem nincs sok jó véleményem a magyarokról, de köztük magamról se, és ezzel azért nagyon szerettem volna foglalkozni. Igen. Szóval egyetértek ezzel, hogy igen. Igen, tessék. Érdekes, mert nekem szerintem ez akár Amerikában is készülhetett volna. Tehát én úgy érzem, hogy nekem ez nem a magyarságot mutatja be, hanem ez ugyanúgy akár lehetett volna Amerikában is, akár vagy Svédországban is, vagy Finnországban, ez sem mindegy. Ez inspiráció. Generáció probléma, hogy egyszerűen nem értjük meg egymást, nem tudunk egymással kommunikálni.
nem tudjuk egymással kifejezni az érzéseinket, mindenki el van nyomva belül, saját érzései el vannak nyomva. Én szerintem ez bárhol a világon megállja a helyét, tehát nem csak itt van. Ez szerintem egy ilyen magára hagyott generáció. Én úgy érzem, hogy tehát ugyanúgy van, mondjuk Chicagóban is lehet egy ilyen presszó, vagy tényleg bárhol a világon, és egyszerűen így magára hagytak egy generációt, hogy akkor itt van, csinálja azt, amit akarsz az érzéseiddel, dolgozz már úgy, ahogy akarod, de senki nem mutatta meg igazság szerint, hogy ott kell. Én szerintem nekem inkább ezt mutatja be, hogy ez inkább egy ilyen nagyobb volumenű dolog, tehát nem túlmutat azon, hogy ez most magyar vagy nem magyar, szerintem nem. Mert ez bárhol készültek volna. Ez a fiatalság, ez a korosztály, ez nagyon is foglalkoztatja a kérdésre. Hogyan tudnánk egymáshoz közel beszélgetni, vagy elmondani az érzéseket. Tehát amikor például ülnek egy, nem tudom, egy 2 perces numero azt, hogy ez egy jó szex volt, szóval ezek szerintem az igazi problémák, hogy sekélyes kapcsolat. Belületesek, sekélyesek, és nincsen mélységük. Még a szexnek sem, az intimitásnak sem. Szerintem. És szerintem ezt jól elkapta. Ez egy valós probléma most. Köszönjük. De itt tartunk, ugye a filmnek Szarajevóban volt a Szarajevói Filmfesztiválon a világpremiér, mondjuk úgy, tehát azt már tudhatjuk, hogy milyen volt a külföldi fogadtatás például. Ez érdekes, amit mondasz, mert attól féltünk, hogy ez lesz, hogy túl lokál, tehát hogy ezt nem fogják érteni külföldön vagy máshol. Bár cél volt az, hogy szándékosan nincsenek benne szövegek, nincsenek utalások arra, hogy most pontosan időben hol járunk. Tehát nincs benne a politikáról szó, nincs benne szó mondjuk a Covid-hoz képest, vagy ilyen nagy világjelenséghez képest nem vagyunk úgy elhelyezve. Ezt hogy mondjam, tehát ezt szándékosan elkerültük. Mert mégis ez volt a cél, amit te mondasz, hogy valahogy az univerzális legyen. És a tapasztalatok alapján az is. Tehát, hogy Szarajevóba elég értették, mert szerintem azért Szarajevó Balkán. De van egy nagyon jó barátnőm, aki randizott egy sráccal, aki Washingtonból jött, mert Pesten játszották a filmet angol felirattal is, és azt mondta, hogy ez náluk is lehetne. Tehát, hogy tudok még másról is, aki Amerikából látta ezt a filmet, és ő azt mondta, hogy ez akár ott is megtörténhet. De és ehhez képest meg volt olyan, aki látta Szentgyörgyinő, ő meg azt mondta, hogy ő meg azt hitte, hogy végig Szentgyörgyön forgattunk. Szóval ilyen érdekes ez az egész. Csak annyit szerintem, amit elmondtál, ehhez még hozzájárul a zene. Igen. Ami tényleg egy ilyen, nem is tudom, engem is Amerikára emlékeztet a zene, és az nem köti Magyarországhoz. Ez ilyen szándékos volt egyébként, hogy persze Magyarországról akarunk beszélni, de egy kicsit így elemelni. Tehát, hogy legyen olyan, mint egy, hát nem is western, mert nem western ez, hanem eastern. Ugye november óta megy a magyar mozikban a film, már 15 000 néző körül jár, és hát még azért itt többek között itt is még látható. De mi a további sorsa? Van-e esetleg fesztivál, ahol még vinnétek? Mi a terv? Most pont találtunk valakit, akinek ez a munkája, tehát aki fesztiváloztatással foglalkozik. Én még nem beszéltem vele, mert pont a producerünk a hétvégén beszélt ezzel a férfival, a Berlinálén találkoztak, és akkor nagyon remélem, hogy még így eljut különböző helyekre. Most van egy meghívásunk, az lesz Londonban egy helyen, meg lesz egy ilyen kis ilyen francia városban lesz valószínűleg, és hogy ezen kívül ez egy kicsit azért a szerencsén is múlik. Úgyhogy én csak remélem, hogy még lesz útja, vagy van útja. Akkor köszönjük szépen, hogy itt voltál. Ha még van egy kérdés, akkor azt még... Elhangzott, de szívesen megosztott mások. Egyébként tök rosszul érzem magam, de hogy ez jó. Mert ilyen tök eszenciális, nem tudom, én is vidékről jöttem, nagyon más részéről az országnak, de hogy ez
megvolt az eszenciálissága, az üres utcák, a fejemben beugrottak a saját városom, Kína az utcái, megvan a párhuzama a kocsmával, a kocsmárossal, és hogy a két hely között van rengeteg kilométer. És ez a furcsa otthon már nem vagyok otthon érzés, ami így a hazamenetellel, hogy ilyen jó, igazából hozta, vagy megvolt az érzelmi löket, ami szerintem egy ilyen felberű filmnek jól áll. Köszönjük szépen! Köszönjük, hogy itt voltatok, itt voltak, és vigyék a film jó hírét, és még nézzék, ajánlják meg, még azért lehet látni mozikban.